Termékek, amiket nagyon szeretünk, főleg a kislányomnak a kedvence, ez a nyálfogó. Ez volt az első, amit igazából elfogadott magának, megfogta, ölelgette, szóval ilyet biztos, hogy fogunk még rendelni, hogyha tönkre megy. Vettünk neki egy ilyen kis picike lámpaszerű, amit ugye föl kell rakni a kiságyba, csak most nincs benne ellem, de éjszaka szuperül világít. Nagyon sokáig gondolkodtunk, hogy milyen lázmérőt vegyünk, de végül én digitálisat szerettem volna, úgyhogy ez a fajta vált be. Szerintem teljesen jól működik, ár-érték arányban tökéletes. Méri a testhőt, ugye, illetve méri a hőmérsékletet is. Igen. Szuper kis termék ő is. Illetve én nagyon rettegek a körömvágástól, mivel hogy még annyira picike, ezért egy ilyen kis körömreszelőt vettünk, ami tökéletes babáknak. Szerintem én legalábbis azt gondolom, nekem nagyon-nagyon bevált. Illetve vettünk egy rágókát, ami most lesz majd aktuális, mert már elkezdett nőni a kis fogacskái neki, vagy legalábbis be van dagadva, szóval hasznát fogunk venni nagyon. És ha most ti is szeretnétek ilyen termékeket venni, akár 35 000 forintos kuponcsomaggal, akkor a képen lévő linket tudjátok használni, beírjátok a Temu keresőbe, és már is igénybe tudjátok venni. Köszi, hogy megnézted a videómat!